Az OTP is kivonul a Krímfélszigetről, újabb cégről derült ki, hogy idén sem fizet osztalékot. Távozik az államadósság elleni alapvezetője is, megvan az új igazságügyi miniszter. 4 óra van, önök a Privát Bankár híradóját látják. Köszöntöm önöket, Balla Györgyi vagyok. A legnagyobb európai vállalatok lobbiznak az Oroszországgal szembeni kemény gazdasági szankciók ellen, ezt írja a Financial Times. A londoni gazdasági napilap úgy tudja, az európai nagyvállalatok sorra figyelmeztetik a kormányokat, hogyha Oroszország a szankciókra megtorló lépésekkel válaszol, azaz orosz piacon tevékenykedő cégeknek nagyon sokba kerülhet. A szankciók elleni lobbizás éllovasa a BP brit olajipari csoport. A vállalat több más nagy céggel együtt a londoni parlament alsóházi képviselőit és a brit kormányt is figyelmeztette az esetleges üzleti kockázatokra. Kiderült, hogy az OTP is kivonul a Krímből a jogi bizonytalanság miatt, és azért, mert úgy érzi, ellehetetlenült a bank további működése. A pénzintézet azt is kifogásolja, hogy számos olyan a krími pénzügyi rendszer működésére vonatkozó orosz törvény lépett életbe, amelyek ellentétesek a jelenlegi ukrán szabályozással. Korábban a Raiffeisen döntött úgy, hogy kivonul a Krímből, de a Forbes szerint a Privátbank, az Alfa Bank és az Universal Bank is így döntött már. Közben 4 oldalú tárgyalások kezdődtek az ukrán helyzetről Genfben. Az orosz, az ukrán, az amerikai és az Európai Unió külügyi vezetői ültek tárgyalóasztalhoz. Még ezelőtt Putyin orosz elnök egy élő televíziós műsorban ismerte be, hogy a Krímfélsziget annektálása előtt valóban megjelentek orosz katonák, azért, hogy idézem, a szabad választást biztosítsák. A múlt héten 304 ezer ember regisztrált újonnan munkanélküli segélyért az Egyesült Államokban. Ez alig magasabb a korábbi szintnél, akkor pedig 2007 óta nem látott mélyponton volt a friss munkanélküliek száma. A piac most előzetesen 315 ezerre számított, a pénz- és tőkepiacok nem is reagáltak érdemben az adatközlésre. Nem így Janet Yellen beszédére, az amerikai jegybank szerepét betöltő felelnöke azt mondta, attól függ a kamatemelés kezdete, hogy az inflációs és foglalkoztatási adatok mennyire térnek el a kitűzött céltól, illetve mennyi időbe telik a célok elérése. A bankközi devizapiacon most 1 euróért 307 forint 22 fillért kell adni, 252 forintot 1 svájci frankért és 222-t 1 amerikai dollárért. A budapesti értéktőzsdén a vezető részvények közül egyedül a MOL veszített értékéből 0,2%-ot a tegnapi záráshoz képest. Erősödött az OTP, a Richter és az M-Telekom, leginkább az OTP 2,1%-kal. Az idén sem fizet osztalékot a Rába. A cég több mint 10 éve nem fizetett osztalékot. A legutóbbi kifizetés részvényenként 150 forint volt. A közgyűlés most jóvá hagyta azt is, hogy a társaság a következő másfél évben a tőzsdén 150 ezer saját részvényt vásároljon. A Rábához hasonlóan a Tigás sem fizet osztalékot, csak nem 36 milliárd forintos veszteséget könyvelt el ugyanis az elmúlt évre. Totális érdektelenségbe fulladt az államadósság elleni harc, ezért év végén lemond az államadósság elleni alapelnöke, ezt írja a napi.hu. 3 év alatt mindössze 286 millió forint folyt be a kormány által még 2011 áprilisában létrehozott alapba. A legtöbbet Szomor Dezső gazdálkodó adta, de az egyik leggazdagabb magyar Gattyán György is 10 milliót utalt. A politikusok közül Surján László és Matolcsi György is milliókat fizetett az alapba. A befizetést az állam is ösztönzi, a befizetett összeg meghatározott része leírható cégek esetében a társasági adóból, míg magánszemélyeknél az SZIA-ból vagy az ECO-ból. Trócsányi László lesz a 3. Orbán kormány igazságügyi minisztere, ezt Martonyi János jelentette be Párizsban a távirati irodának. Trócsányi László 2010 óta Magyarország párizsi nagykövete, előtte 2007-től az Alkotmánybíróság tagja volt. Április közepétől a megyeszékhelye kormányablakainál is be lehet adni a pénzügyi panasszal kapcsolatos beadványokat. A nyomtatványokat a jegybanknak vagy a pénzügyi békéltető testületnek továbbítják. Tavaly csak nem 48 ezer ilyen kérelem érkezett a Nemzeti Bankba, és több mint 200 millió forintos bírságot szabtak ki az egyes pénzügyi szervezetekre. Ennyi fért mostani híradónkban, holnap délelőtt 10 órakor lesz hírösszefoglaló itt a Privát Bankár oldalán. Addig is olvassanak bennünket. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!
Szeretné megismerni a pénzvilág működésének alapjait? Első kézből akar értesülni a legfontosabb változásokról? Tudni szeretné, mi történik a gazdasági és pénzügyi események hátterében? Utána jártunk. A privátbankár.hu oldalai megjelenő cikkek közül egy csokorba gyűjtöttük azokat az exkluzív anyagokat, amelyek elsőként vagy kizárólag nálunk olvashatók. Mi ugyanis utána jártunk. Háttérinformációk a gazdasági és pénzügyi hírekről, tőzsdei és devizapiaci elemzések, összeállítások, ismeretterjesztő cikksorozatok üzleti alapismeretekről, állampapírokról, befektetési alapokról és az élelmiszerárak alakulásáról. Tudják, privátbankár, pénzügyek, okosan.